Egyszer volt, hol nem volt, 7 ország ellen. Még az óperenciás tengeren is túl, mikor Krisztus Urunk a földön járt Szent Péterrel. Megindultak országról országra, faluról falura, rájuk esteledett. Sok házba betekingettek, kértek szállást, de nem kaptak, mert koldós ruhába voltak felöltözve. Egyszer megállottak egy nagy gazdaember háza előtt. Tekintsünk be, hát ha kapnánk szállást éjszakára. Be is ment a 2 koldús ember, nagyon szívesen fogadták őket, vacsorát is készítettek, jó puhágyba fektették őket. Reggel megköszönték az éjszakai nyugodalmat, mikor kiértek az udvarról, azt mondja Krisztus Urunk Szent Péternek: hallod-e te, Péter? Ennek a nagy gazdaembernek mindene van az égvilágon, csak az nincs, ami kéne. Ezt egy szép fiúgyermekkel megáldjuk, s az, amit kér, annak minden megadatik. A nagy gazdaembernek volt egy János szolgája, ez pedig kihallgatta az ólajtóból, mit mondott a 2 ember. No, majd egyszer terébe esett a nagy gazdaasszony. Született neki egy nagyon szép fiú gyermeke. Mikor megszületett a gyermek, az ura elment valahová a faluba, az asszony pedig otthon maradt magában a gyermekkel. János pedig gondolt egyet. Megfogott egy tyúkot, s elvágta a nyakát, és az asszonynak bekente a száját vérrel, hogyha az ura hazajön, azt higgye, hogy hát a gyermeket az asszony megette. János pedig elvitte a gyermeket magával. Ahogy mendegélt, beért egy királyi városba. Azt mondja a gyermeknek: látod, fiam, milyen szép palotája van a királynak? Látom, apám. No, még te attól is szebbet kérjél a város végénél. Kért is a fiú egy szép palotát, de még a királyi palotánál is külön volt. Hát azt híre futott a városban, hogy micsoda szép palota van a város végén. Honnan jöhetett az ide, mikor tegnap még nem is volt itt semmi? Hát azt kiment a király is, megnézte, hogy micsoda gyönyörű palota van a város végén is, úgy el van látva mindennel, jószággal, cseléddel, mint a királyé. A király megszerette Jánost, és hozzáadta a lányát feleségül. Hát azt, mikor elvette a lányát feleségül, az mindig kérdezte tőle: hallod, János, mondd meg nekem, honnan vettette ezt a szép gyermeket, mikor te azt mondtad, feleséged nem volt soha? Adjál békét, ne kérdezd, majd megmondok mindent. No, elhallgatott az asszony ideig, óráig. Egyszer már a fiú nagy volt, iskolába járt, intón hozták haza az iskolából. Az asszony azt mondta, hogy ő nem lakik meg Jánossal, hogyha nem magyarázza meg neki, hogy honnan vette ezt a szép fiú gyermeket. Avval János elkezdte neki mondani, hogy történt, mint történt. No, ahogy beszélgetnek, egyszer azt mondja az ember: jaj, kedves feleségem, elfelejkeztünk a kocsisnak szólni, hogy menjen a fiú gyermekért. Mikor kinyitja az ajtót, hát látja, hogy a fiú ott áll az ajtóban. Kihallgatott mindent.
Hívták befelé enni, de a fiú nem ment be. Lement az ólba, azt mondja a kocsisnak, a legszebbik paripát nyergegyék meg neki, mert most ő útnak indul. Mikor felnyergelik a legszebb paripát, azt mondja az apjának. Na te János, most már változzál át egy szép polikutyának, és gyere velem. Avval megindult a kisfiú hazafele, mert neki nem volt neve. Ahogy jött, ráesteledett, beszállott a bírónál. A bírónál mindjárt vacsorát készítettek neki, de a királyfi nem engedte meg, hogy a kutyának vacsorát adjanak, hanem kimerített egy lapát szenet a spórból, és azt adta elébe. Azt mondja a bíró, még ilyet nem láttam királyfi életemben, hogy ilyen szép kis pulikutya tüzes szenet egyék. Hát olyat hallott, bíró uram, hogy az embert elevenen eltemessék? Azt hallottam. Messzi van még ide? Elég jó távol van. No, reggel felkőtt a királyfi, megfüstökült, a pulikutyának pedig tüzes szenet adott. Útnak indult. Megint ráesteledett, avval beszállott a bírónál. A bíró mindjárt vacsorát készített neki, a kis pulikutyának tüzes szenet adott a királyfi. Azt mondja a bíró, még ilyet nem láttam életemben, hogy ilyen szép kis pulikutya tüzes szenet egyék. Hát olyat hallotté, bíró uram, hogy az embert elevenen eltemessék? Azt hallottam, mert nem messzi van már hozzánk, holnap délre ott tetszik lenni királyfi. Hát reggel felkőtt a királyfi, és útnak indult. Másnap délre beért a szülőfalujába. Beszállott a bírónál. Azonnal ebédet parancsoltak neki, de hogy a kis pulikutyának csak tüzes szenet adott, onnan forog fel a beszéd. Hát ilyet még nem láttam, hogy ilyen szép kis pulikutya tüzes szenet egyék. Hát olyat hallott, bíró uram, hogy embert elevenen eltemessék? Azt hallottam, mert rajtunk történt. Megvan még az az ember, aki azt az asszonyt elevenen eltemette? Meg. Na, legyen szíves, bíró uram, jöjjön velem. Avval elmentek a nagy gazdembernél, de az úgy leszegényedett 16 esztendő alatt, hogy már a ház közepén csak egy kis pislákoló tűz égett. Oda ment a királyfi, avval az öregember elől elvette a tüzes szenet, és elibetette a pulikutyának. Az öregember elkezd motyogni. Még ilyent nem láttam, hogy egy ilyen szép kis pulikutya tüzes szenet egyék. Hát olyat hallott, öregapám, hogy az embert elevenen eltemessék? Azt hallottam, mert rajtam történt. Meg tudná mutatni, hogy hová temették? Én nem voltam kint a temetőben, én nem tudom, hová temették. Elég szégyen. Vannak abból az emberekből még, akik ott voltak a temetésen? Vannak. Na menjen csak, hívjon ide vagy 3. Arra az öregember elment, odahívta a szomszédokat. Kimentek a temetőbe. Megmutatták a fiúnak az anyját, hogy hun van, hová temették. Mikor a fiú megállt a sír szélinél, azonnal szólott. Gyere fel, te koporsó! Koporsó azonnal feljött a földszínre. Nyíj meg, te koporsó! A koporsó abban a pillanatban megnyílt. Még az anyja akkor is élt a koporsóban, és a fiúnak varta az inkét. No, öregapám, elismeri ezt feleségének? El. Na te pulikutya, változzál által János szolgának. Avval a pulikutya átváltozott János szolgának. Elismeri ezt szolgájának? El. Engem. Elismer fiának? El. No, ezért szenvedett az én anyám 16 esztendőig a földben. Na János, ülj fel a paripádra és eredj haza. Élj a feleségeddel boldogul. A fiú ott maradt az apjánál, még 7-szerte gazdagabb lett, mint eddig volt. Még a mai napig is élnek szegények, ha meg nem haltak. Ez nem mese, hanem egy történet.